kedves kollégák, kedves barátaim! Ma nagy tisztelettel köszöntöm a megjelenteket, és különösen dr. Mihaljevics Péter miniszteri kabinetfőnök urat a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztériumból, aki a Nemzeti Ifjúságpolitikai Koncepció jegyében szeretne néhány programot bemutatni önöknek, abból a sokféle lehetőségből, amit hát az önök mostani állapota kínál. Emellett nagy tisztelettel köszöntöm a Legjobb Vagyok a Legjobb Vagyok tehetségmentoráló közhasznú nonprofit Kft. Ügyvezetőjét, Szuhai Nórát, és kollégáit, Kis Angelikát és Darvis Diana pszichológusokat. A mai alkalommal Szuhai Nórát kértem meg arra, hogy moderálja ezt a beszélgetést, amelynek keretében több fontos kérdésben fogjuk kérni az önök véleményét is, például abban, hogy mennyire érdemes vagy nem a mai körülmények között a mesterszakon továbbtanuláson gondolkodni, milyen előnyökkel és hátrányokkal járnak a különböző stratégiák, amit az emberek felépítenek maguknak a tanulásban, és hát a kedvenc vesszőparipámra is megpróbálunk sort keríteni, aminek a lényege az, amit mindig mondok a hallgatóimnak, hogy valamibe különbözzenek egymástól, hogy ne legyenek arctalanul egyformák. Ugye a termék differenciálás idejét éljük. Köszönöm az érdeklődést, és akkor átadnám a moderátorasszonynak a mikrofont. Köszönöm szépen, nekem van egy. Mindenkit szeretettel köszöntök. Azt kell mondjam, hogy ez egy szerencsés találkozás, mert önöknek egy karriernapjuk van, ami arra azért jöttek el, mert tervezgetik a karrierjüket, és szeretnék tudni azokat a karrierutakat, amit érdemes bejárni. A Nemzeti Ifjúságpolitikai Koncepció az pedig pont arról szól, hogy a 18-30 éves generációnak milyen lehetőségei vannak itt Magyarországon, nem csak karrier szinten, hanem családalapítás szinten, életpályamodell szintjén, és a harmadik eleme ennek a mai napnak az pedig az, hogy a Legjobb Vagyok tehetségmentoráló nonprofit Kft. Az pont a 18-30 éves korosztállyal dolgozik együtt, és olyan tehetséges, jó képességű fiatalokkal dolgozik, akiknek szintén szeretne segíteni abban, hogy az arcukat megtalálva egy olyan karrierutat járjanak be, ami itthon van, és mégis nagy sikereket könyvel el. Úgyhogy és önök pedig, mint hallgatók, pont ezelőtt állnak. Hogy mi hogyan kerültünk ide, azt mindjárt a hölgyek itt el fogják mondani, de benne vagyunk egy nemzetközi ifjúsági projektben, aminek pont a fiatalok munkaerőpiaci integrációja az alap témája, illetve nagy tisztelettel és megköszönve benne vagyunk ebben a projektben is, a kormányifjúságpolitikai projektjében is. Úgyhogy megkérem szépen Mihaljevics urat, hogy mondja el nekünk azt, hogy mit is tartalmaz ez a program, különös tekintettel arra, hogy milyen karrierutak járhatók be önök szerint. Köszönöm. Köszönöm szépen. Mindenekelőtt elnézést kérek a késésért. Egész egyszerűen nem tudok nagyobb pofátlanságot elképzelni, mint hogy késünk egy rendezvényről. Éppen ezért megpróbálom ezt valahogy kompenzálni azzal, hogy nagyon röviden és tömören megpróbálom összefoglalni azt, hogy mi milyen munkát végzünk, mi mit próbálunk tenni az ifjúságpolitika területén, különös tekintettel az egzisztenciateremtés kérdéskör, és utána inkább átadnám nektek a szót, mert mi abban hittünk az elmúlt egy esztendőben, és abban hinnék én a mai nap alkalmával is, hogy annak van értelme, hogyha inkább tapasztalatot cserélünk, mint sem annak, hogy én itt kinyilatkoztatok, aztán pedig gyorsan eltávozunk, és ezzel mindenkinek egyet kell értenie. Én arról szeretnék beszámolni, és hogyha megengedtek, akkor így félig ülő helyzetbe helyezkednék. Arról szeretnék beszámolni nektek, hogy egy évvel ezelőtt milyen céllal kezdtük el a munkánkat, mint új nemzeti jövőért felelős miniszteri biztos, milyen közös elképzeléseket fogalmaztunk meg, hol járunk ebben a munkában, és miben számítanánk rátok, miben számítanánk a fiatalokra. Tavaly februárban a Nemzeti Erőforrás miniszter azt rótta ránk feladatként, hogy az év második felére a
kormány asztalára tegyünk le egy olyan ifjúságpolitikai koncepciót, ami az élet különböző területén, az otthonteremtéstől, az egzisztenciateremtésen, a sportolásig, minden élethelyzetben próbál olyan pozitív előrelépéseket vizionálni, amin keresztül a fiatalok egy perspektívikusabb, tervezhetőbb jövőben tudnak gondolkodni a Magyarország határain belül. Ezt a feladatot egy 1200 fős nem reprezentatív ifjúságkutatás elkészítésével kezdtük. Arra kértünk 1200 fiatalt, gimnáziumi diákokat, egyetemi hallgatókat, fiatal vállalkozókat, fiatal anyákat, apákat a saját kapcsolatrendszerünk és a rendelkezésünkre álló intézményi kapcsolatrendszeren keresztül mondják el egy mondatban azt, hogy mit tartanak a legnagyobb problémának az életükben, hogy mi az, ami miatt ők nem jutnak egyről a kettőre, mi az, ami miatt ők beszűkülve érzik a lehetőségeiket. Ez egy hangsúlyoztan nem reprezentatív ifjúságkutatás, millió egy olyan szociológiai tanulmány készül, amiben a fiatalok 1-től 10-es skálán mondják el a véleményüket arról, hogy milyen jó lenne akkor, ha lennének olyan programok, és akkor értékeik 9, 10, 11-es pontszámmal, vagy pedig fejtsék ki. Mi nem akartunk ennyire belebonyolni a helyzetben, azt gondoljuk, hogy gyakran a legegyszerűbb dolgok a szemléletesebbek, éppen ezért azt mondtuk nekik, hogy mondják el egy mondatban a problémát, és mondják el egy mondatban a számukra releváns megoldási javaslatot is. Mit mondanának egy mondatban egy döntéshozónak, hogyha lenne rá lehetőség. 1200 választ kaptunk, és ezt az 1200 választ megpróbáltuk tematizálni 10 olyan témakör köré, ami fontos lett a fiatalok számára: a sport, a egzisztenciateremtés, fiatal nők, vidéki ifjúság, budapesti fiatalok léte, szórakozás, állampolgári aktivitás, azokra a területekre, amelyek a mi meglátásunk szerint nem csak fiatalként, a mi meglátásunk szerint, hanem a visszacsatolások alapján a mi meglátásunk szerint releváns területei az ifjúsági létnek. Mind a 10 témakörére felkértünk 2 olyan fiatalt, aki az adott területen a mi meglátásunk szerint ismertsége, tudása, tapasztalat alapján kiemelkedik a közösségből, de mindenképpen korban a közösség egészéhez tartozik. Tehát olyan 14-35 év közötti fiatalokat kértünk fel mondjuk a sport téma körbejárására, akik olimpikonok, olimpia ezüstérmes Balogh Gábor, Tusázót kértem fel például, vagy Iváncsi Gergőt, világválogatott kézilabdázót, hogy mondják el ők, mit látnak a tömegsport és az élsport területén problémának, és mi az ő víziójuk. Vagy felkértük például a HÖOK-nak az elnökét, meg a Doktoranduszok Országos Szövetségének az elnökét, hogy mondják el ők, hogy a karriertervezés, a tehetséggondozás területén mit látnának megfontolandó ötleteknek és javaslatoknak, vagy a kultúrafogyasztás területén Kis Ramónát kértük meg, a Barátok Köztárját, hogy mondja el azt, hogy a tömegmédia, meg a tömegkultúra fogyasztása az miben befolyásolja, hogyan tudná jobb hatással alakítani a fiataloknak az életét. Tehát összeállt egy olyan kör, egy olyan ifjúsági kör, akin keresztül nagyjából láttuk azt, hogy melyek a problémák, melyek az irányok. Ezt a probléma halmazt, ezt a javaslatcsomagot vittük második stádiumban, egy országjárásról, az ifjúsági szakmának a véleményét kértük ki, ország különböző pontjain, régióközpontokban, fesztiválokon, Facebookon adtunk lehetőséget és teret arra, hogy azok, akik a fiatal problémáira fogékonyak, akár az élethelyzetükből, akár az életkorukból fakadóan, azok egyszerűen tovább gondolják azokat a kezdeményezéseket, amelyeket megpróbáltunk felvázolni ebben a vitairatban. És a programalkotói munka harmadik fázisában pedig a közigazgatás minden átjárhatatlannak tűnő bugyrát megjárva próbáltunk egy olyan koherens, végrehajtható és támogatható programot lerakni az asztalra, amit végül 2011. decemberében egyöntetűen támogatott a kormány. Azt kell tudni az elmúlt egyéves munkánkról, hogy 3 olyan főismér volt, ami mentén mi szerveztük az életünket, és ami mentén mi próbáltunk a fiataloknak programot, a fiataloknak a kormány döntésein keresztül perspektívikus jövőképet vázolni. Az egyik az, hogy alulról jövő kezdeményezéseket karoltunk fel. Tehát, hogyha valaki megnézze akár az újnemzedék.hu-n, akár a Facebookon azokat a javaslatokat, amelyeket mi megfogalmaztunk, akkor látják azt, hogy azok nem a mi ötleteink, bár ezzel nem szeretném csorbítani a saját magunk erőfeszítéseit, de egész egyszerűen arról szólt a mi munkánk, hogy azokat a kezdeményezéseket, amelyek a fiatalok felől, a fiatalokat gondozó szakemberek felől érkeznek, azokat megpróbáljuk országos szintre húzni, annak érdekében, hogy ezek az eredmények nem csak egy bizonyos területen, nem csak az élet egy bizonyos területén, vagy az ország egy bizonyos területén, hanem horizontálisan és vertikálisan is kitáguljanak, és azok a
programok, amelyek látszólag segítik a fiataloknak a közösségét, látszólag segítik a fiatalok elhelyezkedését, problémáik a megoldását, azok ne csak Záhonyban és Nagykanizsán, hanem az ország egész területén, vagy ne csak az egzisztenciateremtés, hanem a családalapítás és a szórakozás területén is elérhetővé és hasznosíthatóvá váljanak. Másrészt ebben a programban kizárólag a fiatalok kaptak teret. Soha eddig nem látott módon, nagyon sok ilyen ifjúsági koncepciónak a véleményezésébe vettem részt az elmúlt 10 esztendőben, és általában az volt a koncepció, hogy a kormány adott pillanatban illetékes tagja megérkezett a maga 60-65 évével, és elmondta, hogy ő az ifjúságügyi és nyugdíjügyi államtitkár, és igazából a ifjúságügyhöz annyira nem ért, a nyugdíjügyhöz annál inkább, arról beszél 1 órát, és utána pedig meghallgatja a véleményeket, és elmegy. Igazából ezzel a gondolattal szeretünk már szakítani, és próbáltuk azt mondani, hogy nem is nekünk itt Budapestről kell tudni megmondani azt, hogy igazából a fiatalok milyen problémákkal küzdködnek, hanem nekik kell tudni adni a lehetőséget arra, hogy mondják el végre ezt, és mivel ők érzik legjobban ezeknek a problémáknak a súlyát, nekik kell tudni válaszolni a megoldásként ezekre a problémákra. És a harmadik nagyon fontos ismérve, ami programalkotói munkánknak az pedig talán az, hogy minden korábbi gyakorlattal ellentétben mi nem a központi költségvetés terhére kívántunk megfogalmazni irreálisnak tűnő javaslatokat, és nem azt mondtuk, hogy milyen jó lenne, hogyha lenne 1000 milliárd forintunk, amit a fiatalokra el lehetne költeni, és ha majd lesz, akkor poroljuk le ezt a stratégiát, és akkor váltsuk valóra az álmainkat, vagy az elképzeléseinket, hanem azt mondtuk, hogy minden egyes program, amit mi megfogalmaztunk, az támogatható Európai Uniós forrásokból, beilleszthető azokba az Európai Uniós támogatási rendszeri prioritásokba, azokba a célkitűzésekbe, amelyeket Brüsszellel közösen a korábbi kormányokkal együtt megfogalmaztunk, a társadalmi felzárkóztatás, a társadalmi megújulás operatív programokon és cselekvési terveken keresztül. Mi azt mondtuk, hogy akkor járunk el helyesen, hogyha ezekbe a programokba be tudjuk illeszteni a mi elképzeléseinket, hiszen ekkor kapunk garanciát arra, hogy egyrészt támogathatóvá válnak a programjaink, másrészt ekkor kapunk garanciákat arra, beépített indikátorokon keresztül ezeket az eredményeket, célokat és víziókat valahogy mérni is tudjuk, majd az eredményességét mérni tudjuk, hiszen minden egyes program és projekt, amit az Európai Unió finanszíroz, annak van egy elszámolása, egy elszámolhatósága, aminek a keresztén be kell tudni mutatni az elért eredményeket. És az a 3 ismér volt, ami alapján mi bemutattuk a programunkat. De ha a programról talán itt mondanék, hogy 4 fő beavatkozási területet jelöl ki a kormány számára, amin keresztül azokat a programokat, amiket megfogalmaztunk, érvényesíteni kell tudni. Az egyik az egzisztenciateremtés, a másik az állampolgári aktivitás, a harmadik a szórakozás, a negyedik pedig a családalapítás. Mind a 4 területen belül mi olyan konkrét programokra tettünk javaslatot, mondjuk a diákigazolvány szolgáltatásainak a kibővítésétől, egészen a cserkészmozgalom fellendítésén át az Ánkai Üdülőt, a Gyermek- és Ifjúsági Centrum újratervezéséig, ami a mi meglátásunk szerint vagy a magyarországi fiatalok identitását erősíti, Magyarországhoz köthető identitását erősítik, vagy pedig azokat a szolgáltatásokat bővítik és szélesítik, amelyek az ő élethelyzetüknek a javítását, vagy az ő élethelyzetüknek a jobbá tételét célozzák. Engedjétek meg, hogy ezzel az alkalommal inkább az egzisztenciateremtés kérdéskörre beszéljek, már nem csak azért, mert ennek a mai napnak úgy látom ez a témája, hanem azért is, mert nekünk az a tapasztalatunk, hogy minden probléma gyökere valahova az egzisztencia kérdéskörére vezethető vissza. Mi azt láttuk, hogy akkor, amikor egy fiatalnak nyilatkozni kell a továbbtanulási lehetőségekről, a családalapításról, a sportolási szokásról, a kultúra fogyasztásáról, akkor minden egyes válasz mögött a egzisztencia teremtéstől való félelem, vagy egész egyszerűen az egzisztencia hiánya az, ami alapot adott. Éppen ezért mi azt mondtuk, hogy akkor tudunk érdemben tenni a problémák leküzdéséért, hogyha valami reális javaslatot vázolunk föl ezen problémák, ezen kérdések megoldására. Mi azt mondtuk, hogy a fiataloknak az életét nyomon lehet követni egy ifjúsági életpálya modellen keresztül. Mi azt mondtuk, hogy egy fiatalnak az életében vannak olyan döntési pontok, 13, 17, 22 és 23-4 évesen, amikor olyan útelágazódáshoz érkezik az élete, ahol el kell tudnia dönteni azt, hogy milyen irányba folytatja tovább az életét. Nem csak fizikailag, hanem szellemileg is el kell tudnia dönteni, hogy mondjuk 13 évesen az érettség irányába mozdul el, vagy elmozdul egy szakma irányába. És mi azt fogalmaztuk meg ebben a programban, hogy akkor segíthetjük a fiatalt a lehető legjobb döntés közelébe, hogyha 3 területen
tudunk neki segítséget adni. Ez a 3 szegmens a mi szempontunkból, ez a 3 szegmens az, ami a legfontosabb egy pozitív döntés meghozatalnál, ilyen pályaválasztási területen. Az egyik a személyiségnek a kérdése, amit ebbe a döntési mechanizmusba tud hozni a szülő, másik a kompetencia kérdése, amit mondjuk egy 13 éves szülő tekintetében tud hozni a pedagógus, a harmadik pedig a piaci igény, amit a mi meglátásunk szerint a mi pályaorientációs tanácsadói rendszerünkön keresztül tud hozni az állami szerepvállaló. Mi azt mondtuk, hogy ha ez a 3 cél érvényesülni tud, vagy ha ez a 3 irány egyfelé mutat, akkor tudjuk érdemben szolgálni a fiatalok perspektívikus jövő alakítását, akkor tudjuk leginkább a fiataloknak azt mondani, hogy érdemben teszünk azért, apró lépésekben természetesen, hogy akkor, amikor kikerül a munkavilágába, akkor ne kudarccal kezdje az életét munkakeresőként, és ne kezdje kitolni 22 évesen ezt az életszakaszt addig, ameddig nincs nagyobb lehetőség arra, hogy munkát vagy hivatást találjon, hanem azt mondtuk, hogy ezeken a pontokon jó döntést fog tudni hozni a fiatal, akkor lehető legnagyobb esélye van arra, hogy az ő képességének megfelelő tudást és tapasztalatot szerezve 18 vagy 22 évesen, amikor kilép a munka világába, akkor a helyi piaci igényeknek megfelelő, egzisztenciateremtésre alkalmas munkát és pályát válasszon magának. Mi ezt a programot, mint ahogy említettem, stratégiai szövetségesekkel alakítottuk ki. Nekünk a Hallgatói Önkormányzatok Országos Konferenciája, Fiatal Vállalkozók Országos Szövetsége, a szakképzési rendszer illetékesei, valamint a Karrierirodák Országos Szövetségnek az elnöke az, aki ebben a programnak a kidolgozásában szerepet vállalt, és aki ennek a programnak a projektesítésében és a projektnek a végrehajtásában is szerepet kap a jövőben, hiszen ők is pontosan érzik azt, hogy akkor, hogyha ez a döntés a lehető mind a 3 személy, mind a 3 szegmens részére a lehető leghasznosabb és a lehető legoptimálisabb helyzetben kerül meghozatalra, akkor tudjuk elmondani azt, hogy mindenki, aki ehhez a döntéshez hozzájárult a saját maga 33%-ával, 100%-ba tud profitálni, hiszen mind a szülő, mind a gyermek, mind pedig a pedagógus, mind pedig az állami szereplő, a pályaorientációs tanácsadónak az az érdeke, hogy a fiatal a lehető leghamarabb, a lehető legversenyképesebb tudással fokozza nem csak a saját, hanem a régiója versenyképességét, ezáltal lehető könnyebben, lehető legnagyobb energiával járuljon hozzá egy olyan sikeres Magyarország alapjának a lerakásához, amire mi szegődtünk pár hónappal, pár évvel korábban. Mi egész egyszerűen azt szerettük volna megfogalmazni az ifjúságpolitikai programon keresztül, hiszen azt valljuk, hogy az ifjúságpolitika egy olyan területe a politikának, aminek minden egyes szakterülethez kell, hogy legyen kapcsolódási pontja. Mi nem azt mondtuk, hogy az ifjúságpolitika egy önálló rész, mi azt mondtuk, hogy az ifjúságpolitika egy olyan értékkeret, aminek kell tudni iránymutatást adni az egészségügy, a vidékfejlesztés, a területfejlesztés és az élet minden más területéhez. Mi azt mondtuk, hogy ezt az értékkeretet a fiatalok visszacsatolásain keresztül meg tudjuk határozni, viszont tartalommal nekünk, fiataloknak és a mi szövetségeseinknek, azoknak az érdekképviseleti szervezeteknek kell tudni megtölteni, akik eddig is a munkánk segítésére voltak, és nagyon bízom benne, hogy a jövőben is számíthatunk a segítségükre. Mi azt mondtuk, hogy velük közösen egy olyan Magyarország alapjait kell tudnunk lerakni, ahol azt érzi minden fiatal, hogy törődöm a hazámmal, mert a hazám is törődik velem. Hogyha ezeket a gondolatokat el fogjuk tudni ültetni a fiataloknak a gondolatvilágába, és azokon a programelemeken keresztül érezhetően, láthatóan, látványosan is tudunk tenni az ő élethelyzetüknek, az ő helyben maradásuknak a elősegítéséért, akkor mondhatjuk el szerintem, hogy sikeres a kormányzati politika, és sikeres a kormányzati politikának ez a területe, az ifjúságpolitikai területe is. Én felvezető gondolatnak nagyjából az új nemzedék jövője programról ennyit szerettem volna, és én inkább állnék a rendelkezésre, hiszen nem tudom, hogy kinek milyen irányú kérdései lennének. Azt hiszem, hogy annak jött az ideje, bár nem én vagyok a moderátor, és természetesen nem is szeretném átvenni senkinek sem a posztját, de ha esetleg lennének kérdések, kérések, kritikák, javaslatok, akkor arra a legjobb tudásom szerint megpróbálok válaszolni. Köszönöm. Akkor van még egy nagyon rövid PPT-vel megtámogatott programunk, amiben már azokra a kérdésekre is keressük a választ, amit itt az előbb elhangzott ifjúságpolitikai koncepció kapcsán. És hoztunk néhány olyan adatot is, amiben a legfrissebb adatok vannak arról, hogy a fiatal generáció, tehát a trigenerációtok hogyan tud elhelyezkedni.
Ezt két kolléganőm fogja nektek bemutatni, hasonló korosztályúak, mint ti. Ezért azt gondoltam, hogy érintettségük és szakmájuk révén is abszolút hitelesen tudják ezeket a dolgokat átadni nektek. Darvis Diát bemutatom, ő lesz az előadásnak az első részében, és Kis Angelika fogja magát a kutatás, ez egy pilotkutatási programnak néhány elemét megmutatni nektek, remélem érdekes lesz. Tehát, ahogy felvezették, én Darvis Diana vagyok, és én fogom bemutatni ennek a kutatásnak az előfeltevéseit. Amint láthatjátok, a fiatalok munkaerőpiaci integrációjáról fog szólni ez az előadás. Elsőként pár ilyen tényszerű dolgot fogok kiemelni, a teljesség igénye nélkül, tehát ez sokkal árnyaltabb ennél, egy pár dolgot kiemelnék. Tehát elsősorban a fiatalok munkaerőpiaci helyzetét tekintve elmondhatjuk, hogy a 20 és 24 év közötti korosztálynak a foglalkoztatottsága igen alacsony. Ennek oka az, hogy ilyenkor a fiatalok többsége még a felsőoktatásban tanul, tehát nem a munkaerőpiacon foglal helyet. A végzettség, illetve az elhelyezkedési esélyeket tekintve elmondhatjuk, hogy legnagyobb esélyük a felsőfokú végzettséggel rendelkezőknek van arra, hogy hamar munkát találjanak. Viszont ez egyrészt egy pozitív folyamat, hiszen egy tudásalapú társadalom kialakulásához vezet. Másrészt azonban nehézségei is vannak, hiszen a diplomások és a szakképzősök között a szakadék ezáltal egyre mélyül, tehát egyre több fiatal kerül a felsőoktatásba, és egyre kevesebben mennek szakképző intézményekbe. Erre fókuszál az új nemzedék jövőjéért program is, ami nagy hangsúlyt fektet ennek a szakadéknak a kicsit kiegyenlítésére. Az alacsonyabb iskolai végzettségekkel rendelkező fiataloknak sokkal nehezebbek az esélyei, azonban itt is különbséget kell tenni azok között, akik csak érettségivel rendelkeznek, illetve azok között, akik az érettségi mellett valamilyen szakmát is tanultak. Az ő elhelyezkedési esélyeik jóval jobbak, mint a csak érettségivel rendelkező társaiké. Napjainkban sajnos viszont már a felsőfokú végzettségű diákoknak is szembe kell nézniük a munkanélküliség veszélyeivel, valamint új tényezőként jelent meg az is, hogy a munkaerőpiac egyre erőteljesebben diszkriminál a főiskolai, illetve az egyetemi végzettségű hallgatók között. Tehát, amint mondtam, a tanulás felértékelődött, és a felsőfokú végzettség segít abban, hogy előbb munkát találjanak a hallgatók, hiszen a fiatalok a képzettségi szintjük növelésével próbálnak meg szintet tartani az egyre növekvő munkaerőpiaci elvárásokkal. Viszont a felsőfokú végzettség se jelent teljes mértékben garanciát arra, hogy munkát is találnak, hiszen figyelembe kell venni a munkaerőpiaci aktuális trendeket is a pályaválasztás során. Viszont azt kijelenthetjük, hogy könnyebben tudnak azok a fiatalok pályát módosítani a későbbiekben, akik felsőfokú végzettséggel rendelkeznek. A végzettségi szinten túl azonban más fontos tényezők is befolyásolják a munkahely találást, így például a nyelvtudás fontossága, amit csak szintén így egy példaként ragadnék ki. A KSH adatai szerint az állásközvetítők többsége azt mondja, hogy a nyelvismeret az egyik legfontosabb tényező a munkatalálás szempontjából. A saját kutatásunkban, amiről később lesz szó, ott is azt találtuk, hogy a munkaadók nagyon fölértékelik a nyelvtudás fontosságát, de a munkavállalók is tisztában vannak azzal, hogy ez egyfajta elvárás feléjük, tehát hogyha beszélnek idegen nyelveket, nagyobb valószínűséggel találnak munkát. Most térjünk át a pályaválasztási szempontokra. Szintén felmérések azt mutatják, hogy a pályaválasztás elsődleges szempontja a személyes érdeklődés, és csak második helyre került a szülők, illetve rokonoknak az ajánlása, vagy az általuk mutatott életpályamodellnek a folytatása. A harmadik helyen pedig azt jelölték meg a fiatalok, hogy az általuk választott pálya mennyire eladható jelenleg a munkaerőpiacon. A mi kutatásunkban is azt találtuk, hogy a fiatalok
fiatalok főleg olyan szakmát választanak, amit szeretnek és élveznek, és nagyon kevesen figyelnek arra, hogy olyan végzettségük legyen, ami a munkaerőpiacon eladható. A pályaválasztásról most térjünk át a munkakeresés folyamatára, ami egy több síkon zajló folyamat. Itt ki kell emelnünk az interpersonális kapcsolatok fontosságát. Egyes felmérések szerint a fiataloknak több mint 50%-a kapcsolatok útján talál magának munkát, tehát akár barátok, rokonok ajánlásával kerül be egy munkahelyre. Másodszorban használják az internetet, illetve a különböző hirdetéseket, és csak nagyon kevesen fordulnak munkaügyi központba, hogyha állást keresnek. A saját kutatásunkban mi is nagy figyelmet fordítottunk arra, hogy a munkavállalók mennyire tudnak több csatornán munkát keresni. Sokat beszéltem a saját kutatásról, úgyhogy most térjünk rá arra a programra, aminek a keretein belül ez megvalósulhatott. Ez a Legjobb vagyok tehetségmentoráló program, amelynek a célja az, hogy a fiatalok munkaerőpiaci integrációját, illetve a pályaorientációt segítse. Itt láthatjátok a program felépítését, alapvetően 3 nagy pilléren áll a programunk. Az első az a tematikus tréningcsoportok, melynek 2 féle része van. Egyrészt van ez a kompetenciafejlesztésre és önismeretre fókuszáló csoport, aminek az a lényege, hogy fölmérjük, hogy ki miben tehetséges, ki miben a legjobb, és itt olyanokra kell gondolni, mint az önismeret fejlesztése, a vitakészség, asszertív kommunikáció. A másik része pedig a tematikus csoportoknak, egy sokkal koncentráltabb, főleg a self-managementre és a projektmenedzsmentre, illetve vállalkozói kompetenciákra fókuszáló rész. A második pillére a programnak az egyéni coaching foglalkozások, ami azt jelenti, hogy a program minden résztvevője kap maga mellé egy coachot, aki segíti őt az útján, illetve hogyha elakadásokba vagy problémákba ütközik, akkor szintén tud ebben neki segíteni. A harmadik rész pedig az ifjúsági projektek, ahol a fiatalok az elméletben megtanult tudást a gyakorlatban is tudják kamatoztatni, és ilyen projekt ez a Nemzetközi Mesterműhely is, ahol részt vettünk. 3 partnerországgal működünk együtt, ők a katovicei, a kolozsvári és a nyitrai egyetemek. A projekt célja az, hogy feltérképezze a fiatalok munkaerőpiaci helyzetét, lehetőségeit, és egyfajta kommunikáció induljon ebben a témában. A projektünk 2 részből áll, tehát van egy kutatás, aminek célja, hogy megismerjük azokat a kompetenciákat, amik segítik a fiatalokat az elhelyezkedésbe, illetve egy 10 napos tábort tervezünk a kutatás eredményeire alapozva. És akkor a kutatásról bővebben Kis Angelika fog beszélni, és akkor át is adnám neki a szót. Köszönöm szépen. Megpróbálok ide is beszélni, hogy ne lankadjon a figyelem. Jó, szóval a módszer bemutatnám azt, hogy mit is tartottunk fontosnak, hogyan is gondolkodtunk erről a területről, és úgy gondoltuk, hogy a fiatalok munkaerőpiaci integrációjának problémájáról megkérdezzük mind a fiatal munkavállalókat, mind pedig a munkaadókat. Olyan fiatal munkavállalók vettek részt a kutatásban, akik 18 és 30 év között vannak, illetve akik legalább 3 hónapja stabil munkahelyük van, és jövedelmet is kapnak érte. Illetve olyan munkaadók vehettek részt a kutatásban, akik foglalkoztatnak pályakezdőket, és részt is vesznek a munkaerő kiválasztásban. 2 kérdőívet dolgoztunk ki, egyrészt a munkavállalóknak, másrészt a munkaadóknak. A kérdőívek demográfiai adatokkal nyitnak, az érdekesebb részem ezután jön. Ebben a részben mind a munkavállalóknak, mind pedig a munkaadóknak értékelniük kell egy 1-től 5-ig skálán, hogy a munkavállalás különböző folyamataiban mik azok a fontos tényezők, amik szerepet játszanak. És a munkavállalás folyamatait mi úgy osztottuk fel, hogy van a munkakeresés, van a munka megszerzése, illetve van a munka megtartása. És a munkavállalóknak a kérdőjével kiegészül egy olyan résszel is, hogy arról is be kell számolniuk és értékelniük, hogy mik voltak azok a fontos szempontok, amik a pályaválasztásukat meghatározták. Amikor a kérdőíven gondolkoztunk és kitaláltuk a tételeket, akkor az EU által meghatározott 8 kulcskompetencia koncepciójára építettünk.
Ami még fontos, hogy ezt most időhiányában nem tudom részletesen kifejteni, de hogy még annyi, hogy a kérdőívek online voltak elérhetők. És akkor most rá is térnék az eredményekre. A kutatásunkban 80 munkavállaló vett részt, többségében főiskolai alapdiploma végzettséggel, és átlag életkoruk 25,29. A kutatásunkban 24 munkaadó vett részt, nekik az átlag életkoruk 42,62. Különböző szférából képviseltették magukat a munkaadók, de legtöbben a vállalati szférából. És a továbbiakban pedig az eredmények kerülnek bemutatásra. Különvettük azt, hogy a különböző folyamatokban hogyan vélekednek a munkavállalók és a munkaadók. Fő szempont volt az, hogy bemutassuk, hogy a munkavállalók melyiket tartják az első három legfontosabb tényezőnek a különböző folyamatokban, és mi volt az utolsó három. Szóval a munkakeresésben jelenleg, ez egy nagyon friss kutatás, héten zárult le hétfőn, szóval a munkavállalók a munkakeresésben úgy gondolják, hogy a legfontosabb az, hogy a személy élni tudjon a lehetőségével. És ebbe benne van az is, hogy az egyén felméri a piaci igényeket, felméri a saját kompetenciáit, és annak fényében figyeli a munkaerőpiacot. És a munkaadók szintén hasonlóan gondolkodtak erről. Ahogy már Dél is említette, ugye a nyelvtudás az milyen fontos szerepet képvisel, a KSH is erre mutat rá, és a mi adataink is ezt mutatják. És amiben még különbség találtatik, az az alsó táblázatban látható, a nyitottság a más kultúrákra. Ez az a tényező, amit a munkaadók nagyobb mértékben tartanak fontosnak, mint a munkavállalók. Ez azért is lehet fontos, mert ugye egy multikulturális társadalomban élünk, ahol olyan csoportok dolgoznak együtt, ahol különböző nációk foglaltatnak benne egy csoportban, és egyelőre a munkaadók úgy látják, hogy ez fontosabb. A munkavállalók a munka megszerzésében úgy gondolják, hogy a legfontosabb az, hogy az egyén jó kommunikációs készséggel rendelkezzen, illetve hogy el tudja jól adni magát. Ugye, hogy ez a két fogalom nagyban lefedi a self-management fogalmát. És a munkaadók is szintén hasonló mértékben gondolták ezeket a tényezőket fontosnak. Amit még itt kiemelnék, az az alsó táblázatban láthatják, például az, hogy a munkavállalók kevésbé tartják fontosnak azt, hogy jó motivációs levéllel rendelkezzen. Ezzel szemben a legtöbb karriertervezésre vonatkozó könyv is kihangsúlyozza, hogy egy jó önéletrajz mellett mennyire fontos egy jó motivációs levél, ahol benne van az egyén. A harmadik részben, a munka megtartásában a munkaadók és a munkavállalók nagyon hasonlóan gondolkoztak. Úgy gondolták, hogy legfontosabb a munka megtartásában, hogy a munkavállaló legyen képes önálló munkavégzésre, alkalmazkodni tudja a munkakörhöz kapcsolódó elvárásokat, és minőségi munkát végezzen. Ugye ez azzal függhet össze, hogyha egy pályakezdő bekerül egy céghez, vagy egy munkahelyre, akkor pont az ő tapasztalatlansága miatt sok időt és energiát kell ráfordítani. De hogyha rendelkezik ezekkel a fenti készségekkel, akkor ez az idő ez le tud rövidülni, és hogy annál hatékonyabban tud beépülni a munkahelyi kultúrába, annál hatékonyabban tudja végezni a saját munkáját. Itt még érdekes, hogy itt alul is az alsó táblázatban kirajzolódik a kultúrákra való nyitottságban a különbség a két nézőpont között, illetve az, hogy nem tartják fontosnak sem a munkavállalók, sem a munkaadók, hogy egy fiatal pályakezdő tisztában legyen azokkal a jogokkal és kötelezettségekkel, amit a munkatörvénykönyve előír, pedig ennek a tudása, tehát a munkajogi fogalmak és szerződések világában igenis, hogy fontos, hogy mondjuk egy jó szerződést írjunk alá. És ami még a pályakezdőknél, illetve a munkavállalóknál megjelent rész, a pályaválasztások kérdeztük őket, és ebben is megjelenik az, amit előttem elmondtak, hogy a legfontosabbnak azt tartották, az alapján választottak szakmát, hogy olyan szakmát választanak, amit szeretnek és élveznek, tisztában legyenek a saját erősségeik és gyengeségeikkel, illetve hogy képes legyenek elköteleződni a döntéseik mellett.
Ezek a tényezők, ezek szubjektív tényezők, olyan tényezők, amik az egyénből indulnak ki. És ahogy azt mondták is már előttem, hogy nagyon fontos ezek mellett, mert hogy a karriertervezésben igenis fontos az önismeret, fontos az, hogy felmérjem, hogy mi az én hivatásom, mi áll hozzám közel, milyen készségekkel rendelkezem, milyen készségeket kell fejlesztenem, de hogy ezek mellett fontos, hogy tisztában legyek a piaci igényekkel is, hogy egy reális képet tudjak kialakítani, az reális karriertervet tudjak megszülni. Igen. Szóval körülbelül ennyi lenne az eredmények bemutatása. Még felvázolnék pár gondolatébresztő kérdést, ami majd a további beszélgetésekhez teret ad. Mielőtt elkezdünk beszélgetni, hadd kérdezzek tőletek valamit. Ki az, aki tegye fel a kezét, aki alapképzésben van még itt a főiskolán? Aha, tehát főleg alapképzés, tehát az első 3 év. A másik kérdésem pedig az, hogy gondoljátok, akik alapképzésben vesztek részt, hogy azonnal érdemes-e egyből masterre menni, vagy inkább előtte kellene a szakmai tapasztalat, vagy a munkahelyi tapasztalat, és egy pár év múlva, akár estén érdemes tovább tanulni. Van-e valaki, aki erről nyilatkozna, vagy elmondaná a gondolatait? Hát én a személyes tapasztalatomat fogom elmondani. Én a főiskolán emberi erőforrások szakon kezdtem az első alapszakomat, és nyilván menni kellett kötelező gyakorlatra. És a gyakorlat során jöttem rá arra, hogy igazából, amit én eddig tanultam, nem feltétlenül ez az irány, amiben én szeretnék dolgozni, mert nem élveztem. Kvázi rájöttem arra, hogy nekem nem feltétlenül ez az a szak, ami fekszik. Tehát hogyha a kérdésre válaszolok, én úgy gondolom, hogyha valaki mesterre megy, az mindenképp talán adjon magának egy kis időt, 1-2 évet, dolgozzon a saját szakmájában, a végzettségének megfelelően a szakmájában, és akkor igazából rá fog arra jönni, hogy az önmegvalósításnak az útjájára egyáltalán, vagy sem. Tehát én úgy gondolom, hogy 1-2 évet talán várni kell azzal, hogy mesterképzésre menjen az ember. Erre reflektálva? Talán, hogyha már személyes tapasztalatot hallottunk, akkor is a személyes tapasztalatomat fogom elmondani, mert nekem az volt a meglátásom akkor, amikor én 2001-ben a felsőoktatási intézmény közelébe kerültem, hogy nyilván minden egyetemnek az volt az érdeke, minden felsőoktatási intézménynek az volt az érdeke, hogy a normatíva megszerzésére pályázva lehető legtöbb hallgatót tudja magáénak. Azért tudom ezt kifejezetten, hogy édesapám is a másik oldalon volt, ő intézményvezető volt akkor Pannon Egyetemen, és emlékszem arra, hogy lasszóval kellett nekik nyilván fogni a diákokat, és bármit egy intézményvezető, egy intézet igazgató, egy tanszékvezető nyilván ígérni tudott a fiatalnak, annak a 18 éves fiatalnak, aki kevésbé volt tájékozott a viszonyrendszerekben és a lehetőségeiben, azért, hogy elmenjen arra a szakra, hogy utána megkapja a normatívát, utána a tanszéket, és az abból pedig tudja finanszírozni a képzést közép és hosszútávon. Ez volt az intézmény érdek, és teljesen más szerintem a hallgató érdek, vagy a beiskolázandó gyermeknek az érdeke. Mi ezért mondjuk azt, hogy az esetek döntő többségében az információ hiánya az, ami miatt rossz döntés születik. És az információ hiányáért, meg az én meglátásom szerint kizárólag az állam a felelős. Ezért kell kiépíteni azokat a csatornákat, amin keresztül a fiatal, mondjuk a mi pályaorientációs tanácsadói rendszerünkön keresztül, de biztosan bírni tud annak érdekében, hogy 17 évesen jó döntést hozzon. Amikor én 2005-ben, vagy 3-ban, vagy 4-ben, már nem is tudom hirtelen, a nemzetközi tananyagszakot én francia nyelv és irodalomszakos bölcsész tanárként végeztem 2006-ban, 5 éves képzésben, de a képzésem felénél felvettem a nemzetközi tanulmányok szakot, ami akkor kurrens szaknak számított, mindenki nemzetközi tanulmányok szakra mindig, nyilván ti jobban tudjátok nálam, főleg akik az egyetemen oktatnak, ők még jobban tudnák, hogy vannak felkapott szakok bizonyos időközönként, akkor éppen a nemzetközi tanulmányok szak volt
felkapott szak, és azt mondták, hogy aki ide beiratkozik, ezt elvégzi, az valószínűleg diplomata lesz, nagykövet, de külügyminiszter, meg minden ilyen. Csak azt elfelejtették mondani, hogy évente olyan átlagban abban az időben 8000 nemzetközi tananyagszakos hallgató végzett Magyarországon. Nyilván 8000 külügyminiszterre olyan 300 év alatt van szükség, amit meg nem érdemes egy időpillanatban leképezni, mert valószínűleg elévül a tudásuk. Éppen ezért én azt mondom, hogy akkor, amikor az ember pályát választ, akkor leginkább azt kell tudnia értékelni jól, hogy az a pálya azt a tudást nyújtja el számára, amivel egy életen át akar foglalkozni. Mert, és ha már személyes példával kezdtük, akkor tényleg egy személyes példával fejezem be a mondandómat. Nekem édesapám azt mondta, hogy akkor tudunk boldogok lenni az életben, hogyha tudunk magunknak szerezni egy társat, meg egy hivatást. De nem feleséget, hanem egy társat, és nem munkát, hanem hivatást. Azt hiszem, hogy 18 éves korban, vagy még korábban dől el az, hogy az ember igazából tud olyan hivatást szerezni magának, amivel egy életen keresztül boldogságot és boldogulást tud magának, meg a családának, a környezetének építeni. Szerintem ezért kulcskérdés az, hogy a fiatalokat milyen irányba tereli akár az állam, akár az intézmény, akár a szülő, akár a pedagógus, azokban a kritikus helyzetekben, amikor ő döntési helyzet elé kényszerül. Hát ugye azt mondta, hogy 17-18 évesen van egy olyan szakasz, ugye nyilván érettségi előtt az embernek el kell dönteni azt, hogy milyen irányba menjen. De egy 17-18 éves, 19 éves ember, fiatal, igazából neki még nincsenek olyan behatásai, hogy ő tudja azt, hogy ha csak nem ügyvéd családból vagy orvos családból származik, hogy ő mit is szeretne csinálni. Tehát nem tudom, hogy erre esetleg van-e az új nemzedék programnak egy olyan koncepciója arra, hogy igen, már segítsük a 17-18 éveseket abban, hogy na, te közgazdász szeretnél lenni, te állatorvos szeretnél lenni, mert igazából ugye a nem specifikus gimnáziumokban ezekre igazából nincs lehetőség. Pont erre próbáltam a felvezetőben, vagy bevezetőben kitérni, csak valószínűleg nem tudtam elég világosan fogalmazni. Mi azt mondtuk, hogy olyan rendszerre van szükség, amin belül 3 komponens tud érvényesülni: a gyereknek a személyisége, a tehetsége, meg a piaci igény. A piaci igényt kell tudni behozni az állami szereplőn keresztül, az állami segítő kezen keresztül ebbe a rendszerbe, azért, hogy a megfelelő információ birtokában ez a szereplő, aki segít a szülőnek meg a pedagógusnak eldönteni, hogy milyen irányba kell tovább tanulni, a lehetőleg kedvezőbb irányba terelje a felsőoktatási intézménybe vágyó fiatalt. Tehát én úgy képzelem ezt a gyakorlatba, és ez irányba mennek az előkészületek is, hogy ez a 3 szereplő egyénenként tudja vizsgálni azt, aki erre tart igényt természetesen, és aki mondjuk nem orvos és jogász családból származik, akinek konkrét elképzelései vannak a továbbtanulással és az élettel kapcsolatban, azoknak a fiatal gyerekeknek, akinek szüksége van döntési segítségre, a döntéshez segítségre, azoknak ez a 3 szereplő közösen tudja megmondani azt, hogy milyen irányt kell vennie annak érdekében, hogy ő a kevésbé jó egzisztenciájú családból egy viszonylag stabil egzisztenciájú fiatallá nője ki magát belátható időn belül. Ez lenne az egész rendszerünknek a célja. Mi ezt ebből a 3 irányból közelítjük meg, tehát a személyiség, a kompetencia és a piaci igény. Egy dolgot hadd mondjak, ami egy nagyon-nagyon konkrét dolog. Ez a Legjobb vagyok program, nem akarom megmondani melyik egyetemnek, az előkészít, mert nem szeretnék ellenpropagandát csinálni, de van egy Studium Generale programjuk, ami kifejezetten a felvételi előkészítést csinálja. És mi csináltunk egy 32 témából álló olyan online folyamatot vagy programot, ami kifejezetten arról szól, hogy meg tud online felületen is nézni, hogy körülbelül milyen irányultságaid lehetnek. Mert ott ugye még érettségi előtt állnak a fiatalok, akik ebbe a felvételi előkészítő programba bekerülnek, és már ott is jelezték, hogy ez nagyon nagy probléma, amiről te beszélsz, és mi ezért csináltuk nekik ezt a tananyagot, de inkább egy ilyen kis önismeret, tehát hogy hogyan tanulsz, mik az erősségeid, mik azok a dolgok, ami felé érdemes témacsoport szerint fókuszálni. És ez gyakorlat. Abszolút.
Viszont itt beszélgettünk a tehetségről, meg a kompetenciákról, meg az értékekről. Szerintetek mennyire kell valakinek egyéniségnek lennie ahhoz, hogy érvényesülni tudjon? Vagy hol fontos a karrierépítésben, hogy egyéniség legyen? Szerintem alapvetően a felsőoktatási időszakában már fontos az, hogy legyen egyénisége egy embernek, mert ugye, hogyha valaki egyéniség, ismerik, neki nő a kapcsolati klientúrája már a főiskolás évei során, így valószínűleg neki, ugye már arról beszéltünk, hogy barátok útján vagy ismerősök útján való elhelyezkedés segítése. Én úgy gondolom, hogy ez egy rendkívül fontos dolog ahhoz, hogy tovább tudjon menni az ember, hogyha önmagától nem sikerült. Tehát hogyha valakinek van egyénisége, kitűnik a tömegből, én úgy gondolom, hogy neki lehelletnyivel könnyebb dolga van. És hogyha egyéniségről beszélünk, akkor inkább a vállalati környezetben izgalmasabb, hogy valakinek egyénisége van, vagy inkább a vállalkozói környezetben fontos az, hogy valaki tisztában legyen az adottságaival, meg az egyéniségével? Én úgy gondolom, hogy mindkettő. Tehát... Ott. Szerintem mindenféleképpen a vállalkozói az, ahol... De bele. Be van kapcsolva, csak beszélj bele. Hogy mindenféleképpen a vállalkozói az, ahol ez fontosabb, mert egy cégnél jó a kreativitás, meg a vállalkozó szellem, de ott inkább bele kell, tehát alkalmazkodni kell az ottani kultúrába, szerintem. Egy kicsit kérdezzük meg ennek a nagy professzorát. Köszönöm. Most jó. Ebben a kérdésben ez nyilván egyéniség függő, vagy mentalitás függő, illetve hát a személyi tervektől is függ. Most ugye a mesterszakokról kezdtünk beszélni, és a tanulásnak ezeket a lépcsőit, vagy ezeket a kompetencia kérdéseket, hát különbözőképpen láttam a karrierem különböző szakaszaiban. Mikor fiatal voltam, azt gondoltam, hogy elég, ha az ember minél okosabb. Most meg úgy látom, hogy az lenne a jobb, hogyha minél gyakorlatiasabb lenne, és a három tényező közül, amit említett, a harmadikra helyezném a legnagyobb hangsúlyt. A kompetenciákra a második leginkább nagy hangsúlyt helyezném, azért is, mert a gyakorlatiassághoz az visz közelebb. Tehát a mesterszakokkal nekem az a problémám, hogy eléggé elméletire sikerültek, mert egyetemi professzorok szavaztak róla, hogy mi kerüljön be, és hát én főiskolai lévén nem vitás, hogy kinek drukkolok. Tehát nyilván ezt azért diszkontálni kell a véleményemből. De mindenképpen én azt tanácsolnám annak, aki továbbtanuláson gondolkozik, hogy úgy válassza meg a további szakmai útját, hogy abban mindenképpen ez a hármasság jelen legyen, tehát a kompetenciáit fejlesz és a gyakorlat fele forduljon. Ez nem zárja ki a mesterszakos továbbtanulást természetesen. Nekünk is van egy mesterszakunk a mi intézetünkben, nagyon elméleti, de mi gyakorlatiasan oktatjuk. Ezután mindjárt ott lesz szó rám, és hát elég praktikus dolgot fogok mondani. Köszönöm. És ha még az alapkérdés aztán az volt, hogy az egyéniségnek mikor kell tudnia kibontakozni, én azt hiszem, hogy az egyéniség az, ami már gyermekkorban kibontakozni kell, vagy ki kell, hogy bontakozzon, vagy gyermekkorban látszania kell, és az oktatói munka, meg a szülői nevelés keresztül kell tudni az egyéniségnek tehetségé nőnie. És ez nem azt jelenti, hogy mindenkinek atomtudósnak vagy csillagásznak kell lennie, hanem egész egyszerűen mindenkinek meg kell tudnia találni, mire odaér, hogy önállóan kell tudnia gondoskodnia magáról, az, hogy miben van tehetsége, hogy éppen géplakatos, vagy éppen jó pedagógus, vagy éppen jó vállalkozó. Ebben látom a legnagyobb felelősségét a két legfőbb szocializációs intézménynek, a családnak és az iskolának. Tehát, hogy megtalálja a gyereknek azt a utat, amitől az egyéniségéből eljut a tehetségéig.
Ez az egyik. A másik meg feltették a kérdést, hogy a kreativitás az a vállalkozói szférában, nem is emlékszem, hogy volt pontosan a kérdésnek, hogy a kreativitás és hol kell inkább egyéniségnek igen, hol kell inkább egyéniségnek. Én tudom ajánlani a közigazgatást is, bár az első hallásra kevésbé tűnik egy fantáziadús szakmának, hiszen általában az a prekoncepciónk a közszolgákkal kapcsolatban, hogy bemennek fél 8-ra, 8-ig reszelik a körmüket, aztán utána reggeli, aztán ebéd, aztán kicsit táznak, aztán kávéznak, aztán 5 előtt pár perccel pedig elhagyják az épületet, mint jól végezték dolgokat. Én azt tudom nektek tanácsolni, hogy a közigazgatás és igazságügyi minisztérium is, ha már a reklámhelye, akkor azt gondolom, hogy megengedhetek magamnak, beindított tavaly egy programot a Regeneráció néven, ahol fiatal végzős vagy már frissen végzett diplomásokat kívánnának közelebb jutatni a közigazgatás rendszeréhez. Olyan közszolgákat szeretnénk kiválogatni a frissen végzett hallgatók közül, akik perspektívát látnak az állam szolgálatában, és látják azt, hogy ez egy olyan területe az életnek, ahol igenis érdemes és ki lehet bontakoztatni a tehetséget, a kreativitást, hiszen számtalan olyan problémát old meg az ember egyik napról a másikra, ami nem csak az egyéni előrehaladásában lehet perspektívikus, hanem a közösségnek a problémáit is meg tudja a saját maga tehetségnek kibontakoztatásán keresztül oldani. Én azt gondolom, hogy annál nagyobb feladat és annál szebb hivatást nem kaphat egy ember, mint hogy a saját problémáin túl még a közössége problémáinak a megoldásán is tud fáradozni, és ezért is tud érdembe tenni. Úgyhogy ha lehet ambicionálni a teremben ülő fiatalokat, akkor én azt mondom, hogy nyugodtan, bátran kacsingassatok a közigazgatás, vagy ott esetben a közélet, a politika irányába is, bár ez talán még kevésbé szimpatikus és még kevésbé kecsegtető pozíciós hivatás, úgyhogy eznek már meg se próbálkozom a renoméjának a visszaállításával. A közigazgatás minden esetre egy olyan terület az életnek, ahol igenis számítunk a fiatalokra, és ahol szükség van a kreativitásra. Lassan lejár a kapott időnk, és Mihalovics úr azzal kezdte a felvezetését, hogy megkérdeztek 1100 fiatalt arról, hogy mi a véleményük a munkájuk és a karrierjüknek a tekintetében, és mindenki egy mondatot mondott, és egy mondattal válaszolt rá. Én azt gondolom, hogyha van hozzá kedvetek, akkor akár egy kérdés, egy mondattal zárhatnánk ezt a dolgot. Ha meg nem, akkor megköszönöm a figyelmeteket. Tehát egy kérdés, egy mondat. Volna-e kérdés? Akkor én is megragadnám, hogy legyen ez kicsit ez itt a reklámhelye. Ebben a programban, amivel mi dolgozunk, személyes tapasztalatom, pontosan van egy olyan gyakorlatsorunk, amiben 4 mondatot kell összerakni mindenkinek, aki ott van, amiben ő a legjobb. Amiben azt gondolja, hogy bármikor 30 másodpercben bemutatkozóként oda tud menni, ki tudja magát húzni, és bármi, amiről azt gondolja, hogy ő a legjobb, azt el tudja mondani mindenkinek a szemébe. Azt kell mondjam, hogy mi elég jó képességű fiatalokkal dolgozunk, de komoly problémát jelent ezt a 4 mondatot megfogalmazni úgy, hogy utána azt hitelesen el is tudják mondani. A legnagyobb fejtörés egyébként mindig az, amikor ezt videóra vesszük, amikor már megvan a 4 mondat, fölvesszük kamerára, és utána visszajátsszuk a fiataloknak, hogy nézzék meg, hogy mennyire hitelesen tudják képviselni saját magukat abban a 4 mondatban. Azt kell mondjam, hogy ez 20 évesen nagyon nehéz feladat, de mi megküzdünk vele, és reményeim szerint azok, akik tőlünk kikerülnek, azok meg fogják tudni mondani, hogy én miben vagyok a legjobb.
Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket és az együttműködéseket, és kívánom, hogy mindenkinek nagyon olyan karrierútja legyen, amit álmában elképzelt, és amiben ő lehet a legjobb. Köszönöm szépen!